Folytathatnám ott is, ahol az ellenzék abba hagyta, de ők láthatóan egy színházat játszanak. Nem mondta el, hogy mivel van a problémája, de elmondhatná, hogy a korrupció ellenes küzdelemmel van a problémája, az integritás hatósággal, esetleg azzal van problémája, hogy egy valódi vagyonnyilatkozatot kell benyújtani, hát önnek ebből nem kell, hogy problémája legyen. Azt megértem, hogy néhány képviselőtársának ez probléma. A Tisza 1070%-on áll, a Fidesz pedig nem tudom hány évtized után 20% alatt 19%-on áll. De nem, hogy akkor nem hozták haza, amikor kormányon voltak, hanem amikor mi elkészítettük ezt. Kitárgyaltuk, amikor kormánytisztviselők, diplomaták tucatjai dolgoztak a nap 24 órájában. Amikor az egész kormány ezen dolgozott. Egy olyan mondat nincs, egy fél mondat nincs benne, amiről önök hazudtak. Se Ukrajna, se migráció, se ideológiai kérdések. Önök pedig teljes bölcsességük tudatában ön ugyanúgy, frakcióvezető úr, mint Pócs János, nemmel szavazott a magyar emberek pénzére. Ön nemmel szavazott a magyar kórházak fejlesztésére, a járhatatlan magyar utak kijavítására, a magyar agrárgazdálkodók, a magyar kis- és középvállalkozók támogatására, a magyar szociális rendszer, a magyar gyermekvédelmi rendszer fejlesztésére. Ennyi. Hazudtak reggel, délben, este. Csak frakcióvezető úr, van egy nagy különbség, sok nagy különbség van, de egy biztos, hogy a választások előtt még volt a magyar emberek 100 milliárdjából fenntartott aljas, hazug propagandagépezetük. Ennek a jelentős része sajnos azóta összeomlott. Egy napot nem tudott a piacon kihúzni. Pesti srácok, hús, Alapjogokért Központ, hús, Megafon, hús. Itt van egy ejtőernyősük, a Megafon ejtőernyőse, akire senki nem szavazott. Ez ön nem zavarja? 215. helyen volt a listán. Sem egyéniben, sem listán, senki nem szavazott rá. 10 milliókat kapott a Megafontól tőlünk, az ön adójából, meg az én adomból, hogy hazudjon reggel, délben, este. Akkor kellett volna kiabálni, amikor a pattását, Szentkirály Alexandrát, a képe hiányzik, betolták mindenféle különböző alapítványok kuratóriumaiba, vagy amikor Szentkirály Alexandrának a férje 10 milliárdokat kapott, a cégei 10 milliárdokat tömték ki, hogy magyar stratégiai vagyont átjátszanak. Vagy akkor kellett volna így kiabálni, kedves képviselő úr, amikor Szalai Bobrovicki Kristóf cége elfelejtett adót fizetni a több 10 milliárdos kaszinó koncesszió után. Akkor nem hallottam ennyire kiabálni, kedves képviselő úr. Akkor se hallottam annyira kiabálni, kedves képviselő úr, amikor Lázár János tudja, a Batidai Don a választás előtt pár nappal felemelte a Mohácsi híd kapcsán az előleget 98%-ra, és még kifizetett 90 milliárd forintot a magyar adófizetők pénzéből. Akkor se hallottam ennyire kiabálni. Most nagyon kis önérzetesek lettek, kedves képviselőasszony, kedves frakcióvezető urak, és csak annak köszönhetően nem reped meg ez a csodálatos mennyezet, hogy nagyon-nagyon jól megtervezték és megépítették több mint 100 évvel ezelőtt. Kedves frakcióvezető úr, KDNP frakcióvezető, és soha nem kérdezték meg a magyar emberektől, hogy mit írjanak bele az alaptörvénybe. Soha nem kérdezték meg, nem 5 napig, 1 óráig sem. Önök féltek megkérdezni még egy konzultációra is, nemhogy egy népszavazásra. Ön két emberek közösen létrehozott egy olyan alaptörvényt, amire semmilyen felhatalmazást nem kapott a magyar emberektől. És még mindig több, mint a KDNP támogatottsága 10 éve, kedves képviselőasszony, még mindig több. Ellentétben önnel a Pride-ot sem követtem, önök nagyon napra készek, azt látom, már előtte 1 héttel azzal alszanak, fekszenek, álmodnak, utána megnézik aznap, gondolom a családdal együtt, majd utána után követik ezeket az eseményeket. Nekem nem volt ennyi időm, mi, ahogy mondtam, 3 napon keresztül az ország valódi problémáival, a megoldandó, az önök által keletkeztetett problémák tömkelegével foglalkoztunk, az önök által, az önök kormánya által ellopott pénz megtalálásán, a költségvetés helyrehozatalán, annak megalapozásán dolgoztunk. Ön szerint a magyar gyermekvédelemben meggyalázott, tönkretett, sok ezer, sokszor ágyhoz, hogyan ide elmagyarázom, sokszor ágyhoz kötött, mozgásképtelen, tönkretett gyerek mennyire rettegett ott, azokban a gyermekvédelmi intézményekben, ahol önöknek, ahol a magyar államnak kellett volna őket megvédeni. Én el tudom képzelni, hogy ön felnőtt ember létére
nem tudom, néhány bőrtangás, nem tudom miben lévő Takács Péter, ennek a nagy szakértője embertől megijedt a császári Bécsben. Látom, hogy zavarban van. Ön a magyar vidékről handabandázik itt, és ön is, frakcióvezető úr. 50%-a járhatatlan a magyar vidéki alsóbrendű utaknak. Több mint, és rengeteg főút is. Több mint 1000 betöltetlen háziorvosi praxis van. Miről beszélnek önök? Elüldöztek rengeteg embert a magyar vidékről. Ha önök maradtak volna, akkor a magyar vidéknek tényleg vége lett volna. De szerencsére a magyar emberek, beleértve a magyar vidéket is, bölcsen döntöttek április 12-én, és önökre egy történelmi vereséget szabtak ki. Ez a legkevesebb, amivel megúszhatták.